Ez a helyszín, ahonnan, hogyha a lányomnak SMS-t írok, és az SMS-ben az van, hogy jobbra tőlem Petőfi, akkor a lányom tudja, hogy Bakonybélben vagyok. Tehát Bakonybél a helyszín, Bakonybél az én egyik szerelmem. Egyszer egy indián játékhoz 3 barátommal táborhelyet kerestünk. 50 évvel ezelőtt olyan turista térképek voltak az országban, hogy senki azon el ne találjon, mert tehát az országnak a 3/4 része katonai terület volt. Na, ilyen volt a Bakony is, de az már látszott, mikor a Bakony turista térképére ránéztünk, hogy rengeteg patak van, rengeteg forrás, sziklák, völgyek, és hatalmas erdőség. És akkor mi ide levonatoztunk, ez egy csodálatos kis hegyi falu volt. Maga a csoda, mint egy mesebeli, elzárt vidék, hatalmas erdőségekkel körülvéve, kocsiutak, lovasszekerek. Tehát egy mesebeli vidékre kerültem én, aki a gyerekkoromat, 14 éves koromig egy erdő mellett éltem le. Tehát nekem az erdőz, a patakokhoz, a rókajukakhoz, meg úgymond a vadonhoz nekem mindig közöm volt. Úgyhogy én már szerintem akkor beleszerettem, csak még nem is tudtam. És most, hogy nemrég megkérdeztél, hát nekem elég egyértelmű volt, hogy ő lesz a szereplő. Bakonybél és környéke. A Bakony belseje. Csak még egyszer gyere elő, a résből, hol elbújtál gyerekkorom. Csak kő legyek, csak bogár legyek, és engedj újra füveiddel játszani. Még egyszer csak bújj elő, vízben, kövek alatt rejtőzködő, félelmes, álmos korom, ízekben, bőr alatt rejtőzködő. Mielőtt egy-egy ilyen szerelmes földrajz forgatásához hozzákezdenénk, elég alaposan tanulmányozom az adott film főszereplőjének az életét, mindenféle elolvasok róla, és amikor rólad kezdtem el olvasgatni, akkor rájöttem, hogy hát én téged ismerlek, hiszen a dalok alapján én mindent tudok rólad. Ezek valóban a te dalaid? Tehát igaz ez, amit én érzek, hogy ezek rólad szólnak? Hát nem. Nem, de én egy olyan fajta ember vagyok, mint akiről a dalok szólnak. Hát ez több emberből van az összegyúrva. Bereményi Gézából, belőled, másokból. De hát én is fedem. Remélem legalábbis. Én legalábbis úgy akartam énekelni, hogy az én legyek, minden dal én legyek. Itt most a Bakonyban esik-e szó majd zenéről, dalokról? Én nem szeretném. Ez az én indián játékom bölcsője, meg helye. Itt kapacitáltak is, volt egy idő, hogy énekeljek, de én inkább kedvesen leléptem mindig, és azt hiszem ezután is azt fogom csinálni. Szóval aki most ezt a filmet úgy kezdi nézni, hogy most a dalnok Cseh Tamásról szól, akkor az ilyen értelemben csalódni fog, mert ez most nem arról szól. Hát ne csalódjon, kárpótolja helyett ez a gyönyörű vidék. Jó, akkor induljunk el egy ilyen útra, jó? Induljunk! Ékesen bújj elő, kő alatt rejtőzködő, gyerekkorom. Öcsi, egy kávét nem hoznál nekem? De, alonnal vissza. Köszönöm. Nagyon hosszú ideje már. Ez az a depó, ahonnan elindulunk. Öcsi, hány éve van, hogy én innen járok a táborba, vagy innen indulunk a táborba? De több mint 20, várjál, 85-ben nyitottunk. 85. Látos már 20. De mi már előtte is ismertük egymást. Hogyne, 72 óta ismerjük. Mert rémlik, hogy volt ilyen sufnid, ahol berakhattam a cuccokat, tehát már előtte is. Persze. Több mint 20. Hát már 20 év is nagy idő. 72 óta ismerjük egymást. Öcsi is indián? Te is indián vagy? Én tiszteletbeli indián vagyok, de már szinte minden törzsné. Ő a minivakan főnök, a tüzes vizek főnöke, mert itt a tüzes vizet itt lehetett beszerezni. A nagyfőnök az indiánok jó barátja. Öcsi rengeteget segített nekünk a régi időben, meg a mai napig is. Nézd, egy erdőben, viharban, bajba, télen, nyáron sok veszély van, amiből bizony bennünket a falu emberei húztak ki. Például legfőképpen az öcsi. Soha nem gondoltál arról, hogy ezek itt ilyen hóbortos városi emberek lejönnek indiánosdit játszani? Szóval komolyan vetted őket?
Én komolyan veszem őket, mert ők szívből csinálják. Aha. Meg a falu már úgy fogadta el őket. Itt a faluban senkinek nem tűnik föl, hogyha például Cseh Tamás bejön egy ágyékkötőbe, a közérbe is vesz 2 kenyeret. Annyira természetes, annyi év után. Szóval akkor ez lesz a kiinduló pontunk. Legyen ez a Innen kiinduló induló. pont. Legyen. Köszönöm, öccsi, a kávét. Fényesen bújj elő, kő alatt rejtőzködő. Gyerekkorom. Hát most a Szent Mauritius monostor kertjében ülünk, az arborétumba. Itt gyógynövényeket termesztenek a bencés szerzetes testvérek, akik itt gyertyát öntenek, gyógynövényeket dolgoznak fel. De hát nagyon ritka kivételképpen elutaztak egy testvérmonostorba Olaszországba, csak szombaton jönnek meg. Így hát arra kell szorítkoznunk, hogy én mesélek a monostor történelméről. 10 év híján, 1000 éve alapította ezt Szent István királyunk. Mégpedig a feleségének egy bajor rokona bíztatására, egy bizonyos Günther, aki erre járt, Gizella királyné rokona volt, és nyilván bejáratos volt Istvánhoz. Ő lett az első apát, Szent Günther. Volt itt dúlás, fosztogatás, rablás, hát vadvidék volt. Második András királyunk jött ide igazságot tenni. 4. Béla a tatárjárás után, nézd, viharunk lesz mindjárt. A tatárjárás után 2-szer is járt itt, szintén a monostor ügyeit rendezgetni. Károly Róbert is járt. Tehát a királyok jártak ide. Miközben ez egy monostor volt. A falunak ez a lelke, ez volt a lelke, ez viseli az 1000 évet, illetve hát nekünk magyaroknak különösen nevezetes, és hát alig várom, hogy megemlékezzek róla, hogy Szent Gellért püspök, ez a Velencéből jött szerzetes, itt remetéskedett 7 évig. Van a monostornak egy kis boltja, egyébként, ahol nem régi, talán 2 éve vettem egy gyönyörű kis fa szobrot, egy bakonyi betyár szobrot, és kiderült, hogy azt egy helybeli fafaragó csinálja, akivel nemrég személyesen is megismerkedtem, és kértem, hogy csináljon nekem egy másikat is. Menjünk majd el a faszobrászhoz. Obermeier Istvánnak hívják, most már lassan a barátommá válik, és akkor én átveszem azt a szobrot, amit nem láttam. Ha már a betyárok szóba jöttek, ezt most már meg kell kérdeznem itt, hogy miért éppen indiánok lettetek annak idején, miért nem betyárok? Hát lehetett volna, hogyha fosztogathattunk volna rendesen, de hát Savanyú Jóskáik, meg Sobri Jóskáik, ők csinálhatták, mert nagy volt a rengeteg, el lehetett bújni, és hát a zsandárok itt őket nem érték utol, bennünket nagyon hamar utolértek volna. Mi a Winnetou meg a Cooper könyvekből kiindulva kezdtünk el utánozgatni indiánokat, ami aztán persze ma már egészen más. Hát arra nagyon nehéz magyarázatot adni, hogy miért. Egy gyerekkori játék felnőtt játék lett, mert ugye ez egy felnőtt játék ma, meg az is volt mindig, hát amennyiben 18 éves fiúkat felnőttnek lehet tekinteni. Mi akkoriban nagyon nagy kamaszok voltunk. Megmaradt ebből a kamasságból mára is valami? Nem árt, ha az emberek megőriznek valamit a kamasságukból, mert az élet így játékos, meg színes lesz. Én persze nem szándékosan csináltam. Én azt hiszem egy nagy kamasz vagyok, de ilyen voltam én azt hiszem énekesnek is, meg embernek is. Jó napot kívánok! Jó napot! Ide, hogy nem? Jó napot, István! Na, nagyon kíváncsi vagyok. Sötét van itt nálad. Hát igen, de hát... Nem tudom, befogjam a szemem? Mindjárt hozom is, jó? És akkor hát nem tudom. Hát kíváncsi vagyok. Igen, itt van, meg lehet fordulni. Egy hirtelen fordulás. Most te! Nagyon jó! Égerfa. Nagyon szép. Hát ennek ez a színe, ugye, ez nincs plácolva. István, hát nagyon köszönöm. Igen. Egy bőgatyás betyár, egy szép nagy kampos bottal. Nem jár ki? Nem, biztos, hogy nem fog ki. Hogy hívják? Nem adtam nevet. Azt magára bízom. Hát István, nagyon szépen köszönöm. Hát áldomást erre majd iszunk a Vánik kocsmába. Igen, mondjuk azt szívesen fogad. Neve nincs betyár, pedig az éve fog lakni. Magam is egy kicsit betyár vagyok, úgyhogy...
Nem kergetem őt fel, persze ez itt fog lakni a Bakonyba, a falu végen, ott a házamba. Jó, akkor Isten megáldjon, nagyon szépen köszönöm. Megyünk tovább, hogy még a Bakonyról mindenféléket fecsegjek az embereknek. És hát sok gyönyörű munkát még, Isten áldjon. Köszönöm. Nem ebbe a beteges időkben, influenzás időkben nem ölelgetlek meg. Nagyon szépen köszönöm. Én köszönöm a megrendelést. Viszontlátásra. Hát ez az eső végig kísér ma minket, úgy látszik itt Bakonybélben. Hát igen, még jég is volt. De most jó helyen vagyunk. Azért ez... Ez miért olyan furcsa épület? Ez nagyon furcsa egyébként. Úgynevezett torkos pajta, vagy csőrös pajta. A Bakonyban elég gyakori volt, ahol egész erődrendszert alkotott régen a házak körül. Egy tájházban vagyunk, rengeteg faeszköz van például a tájházban, mert a falu abból élt, a fából. Kasztok voltak a faluban, nem ám ilyen egyszerű dolog volt, hogy mindenki faragott. A gazdagabb ember nagyobb fát tudott megvenni, azt tudott csinálni belőle kocsit, talicskát, tehát egyebeket. A kisebb pénzű ember kisebb fát, és ennek csak szerszámokat, szemétfából csinált eszközöket. A régi monostornak erre is voltak területe, és itt van egy hát nem legenda, hanem igaz történet, elég szörnyű, hogy a monostor ökrei egy ilyen nagy bekerített részbe, hát itt őrizték őket, hogyha kellett. Az egyik komondoruk végigmarta az összes ökröt, és a komondor veszett volt. És az ökrök kezdtek megveszni, és ezeket beterelték ebbe a kerítés részbe. Jobb hiány leölték őket a kőkerítésen belül, és nem tudtak más csinálni, hogy ott helybe elásták, nem merték megközelíteni. Tehát elásták, a mai napig nem tudom hány ökörnek ott van a tettem, elég titokzatos történet. Kicsit ilyen bakonybéli polgárrá váltál, ahogy ide lejársz Főrön? Én már nem tudok úgy végigmenni a falun, hogy ne köszönnék percenként, és hát egy 50 év az nagy idő. De én azért az idő javát azt kint töltöttem az erdőbe. Most, hogy tavaly a falu bikaistálóját megvettem, ami a hajdani bikaistáló volt, most már rendes bakonybéli is vagyok, úgyhogy most már úgy beszélek a falumról, hogy kérlek szépen, Lacikám, ez itt ez a Pityerdomb az a rész, hogyha arra megyünk, az a Pityerdomb. Ha erre nézel, az Békavárosnak hívják. Amúgy volt csónakázótó is a háború előtt. Csónakázótó állé vezetett, kérlek szépen, kis fahidon át, az ott most fotballpálya. Strand, mulatság volt, minden hétvégén a környékről, aki csak tehette, jöttek a strandra, ahol a lókúti tűzoltó zenekarfúvósai játszottak. Úgy is hívták őket, hogy a lókúti trattyosok. Buli legvégén pedig a kecskelábú asztalokat mind behaigálták. Ez rendszeres mulatozásuknak ez volt a koronája, hogy beleszórták aztán a székeket meg az asztalokat a medencébe. Tehát nagyon nagy élet volt. A Bakonyszálló az egy passzomágyáros építette üdülőnek. Csak hát Rákosék megvárták, amíg megépítészet, államosították. Aztán ugyanők, már mint Rákosék, eldózerolták a strandot is. Tehát ez falu, egy virágzó falu volt a háború előtt, aztán ott megszűnt az élet egy kis időre. És most milyen? Hát kapaszkodás van. Sajnos az iskolája, például a megyébe 2 iskola szűnt meg, az egyik Bakonybél, a másik Kővágőrs. De prosperál, hát szóval rá kell nézni a környékre, olyan gyönyörű, hogy a turizmus élteti, de hát szóval az éltető erő valószínűleg a munkahely lenne igazándiból. Bakonybél tengerszint felett kb. 300 méter magasan van, és a körülöttünk levő hegyek mint 4-5-600 méter magasak. Tehát ez egy magasan fekvő vidék. És egy katlan, a Bakony, az itt havazódik be, egy 3 méteres havak, nem ritkák. Más emberfajta terem ott, ahol az emberek ennyire kis közösségben vannak, egymásra utaltság van. Itt azért nem lehet azt mondani, hogy szevasz, mindjárt jövök, mert ha nem jössz, akkor itt ennek következménye van. Erdélybe érez néha az ember olyasmit, mint itt, ha fölnézünk, tehát hirtelen megszökik egy domb, és a domb tetején fenyves van. Én nagyon szeretem a bakonybélieket, a szikár emberek tartása van benne, tehát humoruk is szögesebb, kicsit hegyesebb, de a viselkedés, el lehet menni a szavukon. Keményebb az erdő, szigorúbb, itt a tél szigorúbb, itt a vihar keményebb, itt nem röpül ide a madárka rögtön segíteni, tehát itt az embereknek kell egymáson segíteni, és emiatt a barátságok is erősebbek, én úgy látom. Már mondják itt a Tamás, vagy néha az indián nevemet mondják. Tehát én már be vagyok ide fészkelve, hát ugye nem véletlen, hogy Bakonybélt választottam a színhelyül. Eső is elállt, a húcszólovakat is befogták, úgyhogy gyerünk, húcszólni. Lassan jön a barátod. Akkor, érted a kocsival. Akkor menjünk. Menjünk. Gyere, László.
Gyere, mert Micsoda. itt van az Micsoda igazgató. ló van itt. Itt van az igazgató, bemutatom neked. Ő az Aggteleki Nemzeti Parknak is volt az igazgatója. Jó barátom, most a Pinto Ranch tulajdonosa, mostani tulajdonosa. Jó napot kívánok. Jó napot Győző, kívánok. bemutatlak egymásnak benneteket. Buzecki Győző. Ó, ne vegye. Ne vegye Bonyolult le. levenni a kesztyűnek, bonyolult De levenni. mégis fel. Jó napot kívánok. Jó napot kívánok. Á, Győző, igen. megnéznénk a Pinto Ranch-et, Igen. a kereskedőállomást, hogyha... Természetesen lehetséges. Szállj föl, légy szíves. De először én szállok fel, pillanat. Veletek tarthatok, vagy nem férek fel? Nem, ketten. Akkor én majd stoppal utánatok megyek, jó? Ezek különleges lovak, ezek valahogy másfélék, mint a... Kuculova. Az európai vadló közvetlen háziasított formája. És könnyen lehet így kocsi elé fogni is? Hát meg kell tanítani őket. És ők már egy ilyen tanult kucullovak. Tanult kuculova, remény. Na jó utat! Útközben valami érdekes van, Tamás, nincs nekünk, mert akkor megállunk. Jó, megvárunk benneteket. Jó van, gyerekek, megyünk haza. Ez az a hely, el akarok nektek mondani valamit. Ez a Gerence völgye. 1060-ban András király urunk errefele menekült a mosoni csatából, ahol Béla herceggel, a testvéröccsével összecsaptak. Vesztes volt a csata András számára, és errefele menekült, de köszvényes volt. Az szekér egyik kereke kiesett, a király kizuhant, és a sötétbe a hatalmas termetű orosz testőrlovasok halálra gázolták. Nem halt meg rögtön, bevitték Zircre még, ott még élt, és ő az, aki a tihanyi apátság altemplomában el van temetve. András király. Ezt csak azért mondom, mert minden völgy történelmeket rejteget, és ha, ugyan nem tudom, hogy hol történt, de hát azért ezt nem akartam szó nélkül hagyni. Na jó, megyünk tovább akkor a Pinto Ranch irányába, az jó? Jó, most találkozunk. Jó. Ez a ranch az indián játékterület határán fekszik, láttátok, kint van a zászló, mert ez a kanadai-amerikai határvidéket formázza, ugye, a játékból, és a környéken lakó indián törzsek ide járnak be cserélni. Élelmet, tüzesvizet, dohányt, fegyvert, prémet, mert ugye a játék hatalmas területen zajlik, ezért mindenféleképpen egy biztonságot adó központ. A Fekete-séd völgyében vagyunk, illetve a Gella és a Fekete-séd itt folyik össze. Az a vidék változatlanul gyönyörű. Viszonylagosan háborítottan vidék, nagyon értékes természetszerű erdőkkel, és nagyon megkapó tájjal. Nem véletlen, hogy ez a magas bakony tájvédelmi körzet, és itt hát nem a közepén, de majdnem a közepén vagyunk. A ranch ugye az indián játék kapcsán született, a Novák Erik barátunk, aki ezt kitalálta és felépítette, az szintén a nagy játéknak egy ős részese. Ő úgy döntött, hogy ezt el kell adni, és én akkor éppen olyan helyzetben voltam, nyugdíj előtt álltam, hogy úgy döntöttem, hogy megveszünk. A funkciója meg a belső millió az maradt változatlan, és a játékban a ház ugyanúgy részt vesz mind a mai napig rajtunk keresztül, mint ahogy ez kitalálódott 10 évvel ezelőtt egyébként. Játékidő alatt a győző megszűnik Buzecki Győzőnek, ő akkor a nagy víz, egy fehér ember, egy kereskedő, akit mi nem bántunk, egyrészt mert a skalpja elég értéktelen, másrészt, már megbocsáss. De ezek csak kereskedőnek szólítanak egyébként. Kereskedő, és meg a felesége indián asszony, és hát így aztán egy kicsit megtűrhető, tehát a játékban abszolút illeszkedik. A játéknak nagyon jót tesz, hogy adódik egy hely, ahol összefuthatnak az emberek, és nem feltétlenül háborús körülmények között, mert ez egy hadi játék, ez a játék. Tehát. Te része vagy még ennek a játéknak? Igen. Még igen. De én voltam az első, aki itt voltam, és még egyenlőre vagyok. Ez 48 éve zajlik, és eddig nekem véletlenül egy év sem maradt ki. Úgyhogy
Tehát kortól független a játék. Ez kortól független. Tehát az idős indiánok is, az idősebb indiánok is, bocsánat, ugyanúgy részesei a játéknak. Sőt, ahogy kell, tiszteletnek örvendünk. Na hát akkor még sokáig játszátok ezt a játékot, azt kívánom. Egészségetek! Ékesen bújj elő, kő alatt rejtőzködő. Gyerekkorom, most a falu végétől egy pár száz méterre vagyunk a Szentkútnál, vagy Borostyánkútnak is mondják. Búcsújáróhely, zarándokhely. Amikor nincsenek lombok a fákon, akkor egy hatalmas, félelmetes szikla van a kápolna mögött. Állítólag ott volt valahol Szent Gellért kaibája, tehát itt remetéskedett 7 éven keresztül. Lehet, hogy Imre herceg nevelésében nagyon kifáradt, de az biztos, hogy 7 évig itt élt. Ezen a helyen még ott a pogány magyarok is áldoztak. Szóval aki ezt a sziklát megnézi egyszer, úgy, hogy áldott lombok nem aranyozzák be, az meg is érzi ezt. Nekem mindig egy kicsit megpesdül a vérem, mikor arra gondolok, hogy azért Koppány népe is itt áldozott. Jött a kereszténység, a szerzetesek aztán az imáikkal, szenvedéseikkel, böjtjeikkel, mint ahogy Gellért is tette, aztán a hely arculatát így megváltoztatták. Már az 1200-as években például egy kis kápolnát emeltek ez valószínűleg Szent Gellért miatt a szikla tetejére. Van egy népszokás, még a 60-as években is, úgynevezett Pilátus égetést szoktak tartani itt az emberek nagy csütörtökön, húsvét előtt, egész éjszaka tüzet raknak, virasztanak és böjtölnek. De hát ez a 60-as években már kikopott. Furcsa dolog, mert megint 1000 évvel előttünk itt járt valaki, ahol most állunk, itt csoszogtak, ugrándoztak, vagy szökeltek, vagy csendben mormoltak emberek. És a természetnek ez a közelsége, ami szinte karnyújtásnyira van a háztól, ahol időnként élsz. Nagyon régi vonzódás ez. Hát megharcoltam érte, 50 éven van benne, hogy végül is olyan közel legyek itt ez az általam szeretett erdőséghez, meg vidékhez. Tehát nekem ez talán jár is most már. Szeretek itt lenni nagyon. Szeretek ilyen közel lenni. Régen, amikor egészséges voltam és fiatal, ezeket az erdőket végigfutottam. Minden ösvényét végig szaladtam, végigjártam. De hát múlik az idő, és az ember nem szárnyal, mint a sas. Talán bölcsebbek leszünk. És a hit ebben engem segít. Sokan járnak ide, nagyon sokan. Hogy aztán csak turisták, vagy zarándokok, hívők, vagy nem tudom, de a hely akkor is gyönyörű. Aki ide jön, azt szerintem mindenképpen megfogja valami. És akkor, akit itt fogja meg valami, az már olyan nagyon rossz ember nem lehet. Innen rosszat nem viszel. Lehet, hogy csak ennyi egy szent hely fontossága. Ki tudja. Én így gondolom. földhöz lapít, hajlít a szél, élnem kelljen csak magamért. Jaj, szobám, otthonom egy fűszál, élésemnek egyértelme, maga megmaradjak. Bakonybéltől pár kilométerre vagyunk egy temetőben, a halomsíroknál. Csak hogy ez a temető, ez kb. 3000-3500 éves. Nem lehet pontosan tudni, kik temetkeztek ide, ezekbe a halomsírokba. Illíreknek mondják őket, vagy valamilyen pannón népesség. Minden esetre egy bronzkori kultúra nyomai vannak itt. Én egy hónappal ezelőtt voltam erre, is megilletődve álltam, akkor még kisebb volt az ajnövényzet. Nagyon jól lehetett látni, ahogy ezek a több méteres átmérőjű hatalmas dombok, amiken már megtelepedett a fa,
itt végig. A hátam mögött itt 226 sír van. A halomsír kultúra népének nevezik őket, mert pontosan nem lehet tudni, hogy kik voltak. A halottaikat elégették bronztárgyaikkal együtt, aztán a maradványokat urnába söpörték, és ezek a sírok mélye ezt rejti, egy párat megbontottak. Mikor a kincskeresők, hála Istennek, nem sokra mennek vele, mert összeégtek a bronztárgyak is. Én meg voltam illetődve egy kicsit, hiszen 3000 évvel ezelőtti emberek. Nem tudom, hogy néztek ki, mit csináltak. Őrjöngtek, csapdostak, öltek. Miért a hegyeken laktak? Irdatlan nagy vadon lehetett ez annak idején. Később aztán jöttek a kelták, de ők se tudtak itt megmaradni. A rómaiak próbáltak rendet csinálni, de nekik sem ment. Ez a vidék lakatlan volt. Nagyon hosszú ideig. Aztán jöttek az avarok, és végül a magyarok, azok meg megmaradtunk. Mi meg 1000 éve vagyunk itt, és nézzük a temetőiket. Ezeknek az ősi népeknek. Én tisztelettel vagyok, és irányukba itt a különös temetőjükbe, amit most már benő a páfrány. Most is szép. És én itt is hagyom ezt a temetőt. Ezek nyugodjanak. Az otthonom, megsúgom egy karcsú fűszál. Oly szép látvány, kélvén a nap. A nap betűz, áthatol, zölden ragyog a kárpiton. Hát én tudom, hogy ez az egyik lakott a táborhely. Jó vidék. Erről nem mondok többet. Régen itt a patakokba vidra élt, rákot fogtunk, apró halakat inni lehetett a vízből. Ide másképp nem nagyon lehetett bejutni, csak lovasfogattal. Nekünk volt nagyon sokáig egy nagyon jó emberünk, Kovács Pista bácsi, egy régi csendőrőrmester. Hát bennünket évtizedekig ő hozott ki ide, mert mondom, másképp ezekre a vidékekre bejutni nem lehetett. Ma már utak vannak. Ha nem is tökéletesen járhatók, de hát szinte személyautóval be lehet jutni. És aki bejut, az itt hagyja a szemetét, eltapossa a virágokat. Bejönnek az őrült motorosok, szétzavarni az erdei vadakat, meg tönkretenni az utakat. Quadok száguldoznak időnként. Úgyhogy én azokat a régi szép időket azért visszasírom, mert a természet nem változik, az mindig gyönyörű lesz. Aki sokáig él, hát végül is évtizedekig éltem ezekbe az erdőkbe, az menthetetlenül ragaszkodni kezd hozzá, nagyon. Egy kicsit a tulajdonod lesz, még akkor is, hogyha nem a tulajdonod. Most is, ahogy jöttünk ide, láttam, hogy az erdőben dolgoznak emberek, hát olyan féltékenyen néztem őket, hogy kik ezek, mit keresnek itt, mit csinálnak, mit piszkálnak ezek az erdőbe, pedig valószínűleg hivatalosan voltak benne. Hát igen, ez kialakult egy ilyen rokoni viszony ezzel a vidékkel nekem. Kovács Pista bácsi már meghalt persze. Ő sokszor megbentett bennünket. Kemény bakonybéli ember volt. Nem ijedt meg a saját árnyékától. Egyszer volt egy akkora víz, ellepett volna itt bennünket, ahogy itt ülünk. Ami a 6 napos felhőszakadás végén. Kiléptek ezek a kis patakocskák a medrükből, és tengert csináltak a völgyből. Na, most Kovács Pista bácsi, az kijött értünk. A Céda nevű lovával. És tulajdonképpen megmentette az életünket. Egy 6-7 ember életét. Rengeteg emlék van. Így már talán érted, hogy Bakonybél miért választottam én. Mert azért, mint énekes, én telejártam az országot. Szebbnél szebb emlékek kötnek az ország különböző pontjaihoz. Erdélyhez, Délvidékhez, Felvidékhez, a mostani kis Magyarországhoz. De valahogy 50 éven keresztül én erre a vidékre mindig ide jártam. És itt erős kötődések lettek. Hát most csak egyet-kettőt próbáltam elmondani. Félek is, hogy belebonyolódok egy újabba, mert ennek a műsornak így aztán soha nem lenne vége.
Tehát miért nekem Bakony Bél a nagy szerelmem? Hát körülbelül itt vannak a magyarázatok, ezekben az egyszerű szavakban, amiket itt próbáltam kimondani. Ide nőtt legerősebben a szívem. És most milyen érzés itt lenni, ide jönni? Nem szívesen beszélek erről. Állítólag egy indián nem nagyon mutatja az érzelmeit. De hát nézzetek szét. Itthon vagyok itt. Ilyen érzés. Mondok egy lakota szót. Jó? Hey, Appi. Azt jelenti, hogy beszéltem.